nagyon érzik egymást Robbennel, és aztán az érkezés Schweinsteiger ugye egy szorított helyzetben volt, nem tudta irányítani nagyon, de hát itt már lehetett érezni, hogy ha szélekről bejönnek a labdák, akkor az majdnem, hogy góllal végződik. 10 perccel később is jön be a szélről a labda, most Robben teszi középre, ő Shakiritől kapta, középen Mandzukic érkezik, és ezzel vezet a Bayern München. Hát ez egy, tényleg az ember, ahogy nézi, ez olyan edzésgyakorlat, tehát olyan szépen, könnyedén is egyértelműen oldották meg, hogy begurítás, érkezés a centernek ez a dolga. Egy ütemmel mindig előrébb igen, vannak. Igen. Hát ezért futballoznak a Bayernbe. Így van. És már ugye itt meg is sérül Mandzukic, aztán ugye tudja folytatni a... Igen, hát itt nagyon szépen játékot. lendületből végigvitték a támadást, hát sakmatot kijátszották. Igen, ez az ütközés, ez nagyon nem hiányzott Mandzukic térdének. Aztán majdnem egyenlít a Wolfsburg. Rodriguez beadása után Neuer tőle szokatlanul nagyon nagyot hibázik, és Hasebe lövésébe Dante tud belelépni. Igen, szépen felépítette a Wolfsburg ezt a támadást, és Neuernek nem ez az első hibája lesz. Tehát itt én nem is tudom, hogy mitől ilyen bizonytalan a Bayern kapusa. Sokba kerül ez az eladott labda a Wolfsburgnak, hiszen érkezik Arjen Robben, és már 2-0. Hát itt egy eladott labda valóban sokba kerül, de az a ritmusváltás, ezt nézzük meg, ahogy Shaqiri megszerezte, és ahogy a Robben labda nélküli beindulással már mutatta is, hogy hova kell passzolni és hova kéri a labdát, és az, hogy ő ezt itt nem erőből lövi, itt nézzük meg egy gyönyörű ritmusváltás, és ahogy az összekötőben megelőzte. Tanári a passz. Igen, minden tanár, és azt majd lesz egy kamerálás, hogy látjuk, hogy Robben szinte nem is ér a labdához, illetve nagyon gyengén, egy kis boka mozdulattal átemeli a kapos föld. Úgyhogy itt ez a labdaszerzés, a berobbanás, és itt, hogy olyan kicsit megsimogatja a labdát. Tehát amennyire kell. Amennyire kell, hát így. Wolfsburg szöglet, és Naldo fejese alig megy mellé. Igen, de itt is óriási kapushiba kiindul. Igen. A Bayern kapusa, és utána a védőket piszkálja. Hát látszik, hogy... Igen, a védők is bealudtak, és Neuer is. És továbbra is lendületben a Wolfsburg. Rodrigueztől indul az akció, és aztán Vierinha lövi el kapásból. Itt viszont szépet védett Neuer. Igen, reflexből védte. Egyébként teljesen szép volt a technikailag, ahogy a vendégjátékos ráfordult erre a kapáslövésre. Fordulatos a meccs, ismét Shaqiri próbálkozik, illetve ezúttal nem passzol, hanem lő. Ez nem sikerült túl jól, de a helyzet az elég nagy volt. Nagyon nyitva adják a széleket, a szélső védők a Wolfsburgban nagyon behúzódnak, és ezért ott a folyosókon jönnek a Bayern játékosok. És aztán jön a csattanó, a meccs gólja eddig mindenképpen Diegoé káprázatos lövés. Igen, itt lehet látni szűk területen, még egyettől is visszahúzza a hosszúba. Hozzáteszem, volt ideje, mert a Bayern középpályások védők lemaradtak, de maga a gól az káprázatosan szép volt. Tehát látni, hogy mennyi dinamika van bennük, tehát hogy helyből szinte. По части оборонительной игры, конечно, очень много к нему претензий. С его фланга пришел гол Шакири! 3-1! Вот так, конечно, пропускать нельзя. Все-таки стандартное положение, есть возможность занять правильные позиции, а тут теряют пространство прямо перед своей штрафной. И вопросы очень серьезные к опорным полузащитникам Вольфсбурга, если честно, возникают. Да, между прочим, Шакири забивает свой 7-й гол в сезоне с учетом всех турниров, а передачу ему отдает Арjen Robben. У человека уже сегодня 3 результативных балла. И возвращаясь к вопросу о том, что Арjen Robben много чего хорошего о себе говорил, сегодня он действительно подтверждает это дело. Ну, сейчас-то он твердый игрок основы в связи с травмой Кросс, довольно тяжелый. Снова и снова нам показывают этот момент. Я по-прежнему уверен, что здесь как-то очень сильно вжались в свою штрафную футболисты. Beteszem a normafát, és gyökéret ezt arról is bepattanna ott az ötösre, úgyhogy hát egészen elképesztő a Bayern. Teljesen könnyedén. Hát Gomez bejött a cserepadról, jött egy mesterhármas. De most erre szeretném csak megjegyezni, hogy a Mandzukic nem véletlenül nem akart lemenni, mert itt ez borzasztó, hogy valakit lecserélnek, akkor jön helyette egy hasonló, vagy talán egy jobb, vagy egy eredményesebb pali. Úgyhogy itt és akkor